Na az a helyzet, hogy nagyon éhes vagyok, aki nem fog itt, azt megeszem vacsorára, ez ilyen egyszerű. Jó? Ki az, aki szeretné, hogy megegyen vacsorára? Aha, nem. Na akkor halljuk azt az éneket. Jó, mindenki megáll, két lábát megfogja a földre. Két lábát, mintha fa lenni és belegyökerezni a földbe, jó? Felmagasra a kezet mindenki, hamar! Mindenki! Aki otthon felejtette a kezét, az is emelje fel. Amelyik szabadok, az alakul. Jaj, de lassan, de alakul. Fel a kezet magasra, egy kicsit lobogtass meg, mintha fújna a szél. Aha, jó lesz. Jó, most minden lentről fújjon a szél. Figyelem, lehajlunk, lehajol mindenki. Lehajol, és nagyon halkan a szélnek a hangját csináljuk egy olyan. De most mindenki, ne csak én legyek a szív. 3, 4. Na még ez. Hangosabb 3. Na jöhet akkor az, hogy figyelem. Hakunáról megveszed mindenki. 3, és hakunáról elveszed. Keresésére megyek. Nincsen onnan ám legyen. Tárgyalkolnak nekedzel. Az ifjúkon megfordul, az addigon menet. Oly édes tyúkocskám, eleszel a vacsorám. A kis tücsök szívben, hátán semmit sem hiszem. Arra tűznek jó rábűn, alábítom megenő. Én úgy töltöttem ezt a mikrofonnát, hogy nem énekel senki. Hanem mindenki az így hangzottan, és nem énekelj vele velünk. Na lássuk, akinek jó kedve van, és szeretem lassanod, de énekelj velünk, és vegyünk körbe még egy kicsikét. Azt az a strandi napokban ezt mindenkiket. 3, így volt. Ha nem énekel valaki, akkor megyek meg,